Kezdesz felnőni, kicsim. Nem vagyok kisgyerek, pikpak is nagy leszek. Halld meg az én nevem, Gályú. Nézd, mennyi újdonság, vár rám sok bóság. Várd meg, hogy mit mesél, Gályú. Hidd el, az élet mindig tréfás, de van úgy, hogy elkél egy kis támogatás. A kismadár. Caillou és Sarah piknikezett Caillou-ék kertjében. Mi újság, Sarah? Hangyák! De miért ülnek a pokrócra? A süti morzsákat akarják. Egy madár! Sarah, nézd! Meg sem mozdul. Caillou és Sarah figyelte a madarat. Mi a baja? Lehet, hogy megsérült a szárnya. Megyek, szólok a mamádnak. Te maradj itt és vigyázz rá. Megsérült a kis madár anya. Elkaphatja egy macska, ha itt hagyjuk. Helyesen tettétek, hogy szóltatok. A sérült állatokat nem szabad megfogni. De a dobozba beletehetjük, hogy biztonságban legyen. Így. Tessék, egy kis fű és levelek. Olyan lesz, mint a fészkében lenne. Egy kis víz, ha megszomjazna. Ezt megeheti, ha megéhezik. Tegyétek be mellé a dobozba. Caillou reménykedett, hogy a madárka hamarosan rendbe jön. Sarah! Mennem kell, Caillou. Később visszajövök, hogy megnézzem a madárkát. Szia! A madárka még nem ette meg a kenyeret, anya. Hagyd, hogy gyógyuljon, kicsim. Caillou izgatott lett, ahogy meghallotta a kis madarat csipogni. Azon tűnődött, vajon jobban lette. Anya, te is hallottad? Éhes vagy, kis madár? Így. Tartsd egy kicsit közelebb a kenyeret a csőréhez. Gilbert, ne! Anya, szólj Gilbertnek, hogy hagyja békén a kis madarat. Beviszem, hogy a madárka biztonságban legyen. Gyere utánunk ebédelni. Ne aggódj Gilbert miatt. Megvédelek tőle, ha megint visszajönne. A madárka nem lesz jobban estig. El kell vinnünk a menhelyre. Nekik van egy különleges kórházuk, hogy ellássák. És meglátogathatjuk, amíg ott van? Hát persze. Anya! A madárka eltűnt! Lehet, hogy Gilbert elkapta! Nézd! Gilbert egész idő alatt bent volt. Caillou! Nézd! Ott van! Csendben kell maradnunk, és lassan kell mozognunk, hogy ne ijesszük el. Jaj, ne! A madárka elrepül! Caillou nagyon szomorú lett, mikor a kismadár elrepült. Megvédted a madarat, és jobban lett. Látod, most repül, és ezt neked köszönheti. Caillou nagyon büszke volt magára. Azért elmehetünk a menhelyre, ha még van kedved hozzá. Igen! Áramszünet. Ma este hidegre és hóesésre számíthatunk. Az északi jeges szél több helyen megérkezik. Caillou és apukája még nem tudta, de egy téli vihar közeledett feléjük. Ki szeretnél menni, Gilbert? Helyenként akár a mínusz 3 fokot is elérheti. Engedd ki, Caillou! Rendben! Gyere, Gilbert! Apa, nézd! Caillou-t lenyűgözte a hóesés. A szél is nagyon erős volt, körbe-körbe fújta a havat, amitől alig lehetett kint látni.
Kájú tudta, hogy másnap minden adott lesz a hóember építéshez. Ez aztán a vihar. Az előrejelzés szerint hideg lesz az éjszaka. Feljebb állítom a fűtést. Nézzük meg, kell-e anyának segítség a terítéshez. Rendben, apa. Piros lámpa. Zöld lámpa. Piros lámpa. Szia, kicsim. Éhes vagy már? Igen. Zöld lámpa. Jól van, akkor most leparkolunk. Micsoda szörnyű vihar. Úgy tűnik, hogy egyre csak rosszabb lesz. Nem aggódhatunk azon, amit nem tudunk változtatni. Mosakodj meg vacsora előtt, Kájú. Kájú azon gondolkodott, hogy a szülei miért aggódtak ennyire a vihar miatt. Azt hiszem, elfelejtettük a varázsszót. Zöld! Hey! Apa! Kájú teljesen egyedül érezte magát a sötétben, és elhatározta, hogy megpróbálja egyedül felkapcsolni a lámpát. Kájú nem értette, hogyan tudtak a lámpák maguktól elaludni. Mikor nem tudta őket felkapcsolni, nagyon megijedt. Apa! Jövök, Kájú, maradj, ahol vagy! A lámpák nem működnek, apa! Biztos, hogy áramszünet van a vihar miatt. Az micsoda? Amikor nincs áram és nem működnek a lámpák. Kájú nem tudta, hogy egy vihar is le tudja kapcsolni a lámpákat. Ilyet még sosem hallott. Menjünk, keressük meg a zseblámpákat. Rozi, ne fújd el a gyertyákat, kicsim. Kellenek, hogy lássunk. Lemegyek a zseblámpákért és hozok még gyertyát. Veled akarok menni. Kájú segíteni akart megkeresni a zseblámpákat. Vigyázzatok, korom sötét van odalent. A pince mégsem a legjobb hely a zseblámpák tárolására, ugye? Legyél óvatos, apa! Kájú próbált bátor maradni, de nem szeretett egyedül ülni a sötétben. Apa! Minden rendben, Kájú. Hoppá! Jaj, ne! A gyertyám elaludt. Biztos, hogy a zseblámpák itt voltak. Valahol. Apa! Kájú félt, ahogy ott ült egyedül a sötét lépcsőházban. És már az apukáját sem látta. Megvannak! Apukája először megijesztette Kájút, de aztán megnyugodott, amikor meglátta, hogy nála vannak az elemlámpák. Sajnálom, Kájú, nem akartalak megijeszteni. Tessék, nálad is legyen egy. Jaj, Kájú, ne csináld ezt, halálra rémítesz. Gilbert, te puta kis cica! Ez az. Igen. Kájú örült, hogy visszajött az áram. Úgy gondolta, most már vacsorázhatnak. Mikor vacsorázhatunk, anya? Ez egy jó kérdés, Kájú. Kimegyek fáért és tüzet rakok, a kandallónál süthetünk, mint amikor kempingeztünk. Tényleg? Kájú nem tudta elképzelni, hogyan tudnak majd a nappaliban főzni. De úgy gondolta, biztos vicces lesz a nappaliban kempingezni. Nagyon szeretek a nappaliban kempingezni, apa. Igen, elég mókás, de azért remélem, hamar visszajön az áram. Kezd eléggé lehűlni a ház. Mikor fog visszajönni az áram, apa? Nem tudom pontosan. Lehet, hogy csak soká. Kájú nem értette, hogy miért kell ahhoz sok idő, de abban a pillanatban nem igazán érdekelte. Azt hiszem, jöhet a desszert.
Mi a desszert? Mi a kedvenced, amikor kempingezni megyünk? A májva cukor! Igen! Kész van már? Azt hiszem, igen. De fújd meg, mert szerintem még forró. Nyomi! Ideje lefeküdni. Én még nem akarok lefeküdni, anya. Szerintem aludjunk mind idelent együtt. Jó! Caillou-t felébresztette a tévé hangja. De nagyon szeretett volna tovább kempingezni a kandalló mellett. Visszajött az áram. Azért maradhatunk itt ma estére, apa. Hát persze. Jó éjszakát. Caillou és a fogorvos. Fel foglak falni! Én fallak fel téged! Leo, anyukád bármelyik percben itt lehet, érted? Rendben! Ne felejtsd el, Caillou, délután megyünk a fogorvoshoz. Fogorvoshoz mész délután? Igen! A bátyám is volt nála, és azt mondta, hogy nagyon fájt. Caillou megijedt, hogy a fogorvos őt is bántani fogja. Leo, Caillou, gyertek le! Ideje indulni! Nem akarok menni! Azok után, amit Leo mondott, Caillou úgy döntött, hogy mégsem akar elmenni a fogorvoshoz. Caillou, hol vagy? Csend, Gilbert! Caillou nem akarta, hogy a mamája megtalálja és elvigye a fogorvoshoz. Bujócskázol velem? Gyere elő, bárhol is vagy! Mit csinálsz oda bent? Nem akarok elmenni a fogorvoshoz. Félsz tőle? Leo azt mondta, hogy a fogorvos bántani fog engem. A fogorvos csak letisztítja a fogaidat és ellenőrzi őket. Ezek nem fognak fájni, kicsim, megígérem. Rendben? A doktornő hamarosan fogadja önöket. Szeretné játszani a kisfiúval, amíg várunk? Caillou nem akart játszani. Még mindig nagyon félt, hogy vajon mit fog vele csinálni a fogorvos. A doktornő vár téged? Itt fogok várni rád. Szia, Caillou! Én Dr. Forrester vagyok. Kész vagy a vizsgálatra. Nézd, csak ezt a fogkefét használom az összes óriás és dinoszaurus betegemnél. Aha, neked is vannak fogaid, tudtam én. Caillou úgy érezte, hogy a fogorvos vicces. Most megtisztítom a fogaidat, Caillou. A fogkefém egy kicsit hangos, de ne félj tőle, mert csikk is. Érzed? Ki tudnád nyitni a szádat igazán nagyra, mint egy üvöltő dinoszaurus? Ez csík is! Nagyon jó. Akkor jöhet a fluoridos kezelés. Az micsoda? Attól lesznek nagyon erősek a fogaid, és még ízt is választhatsz. Cseresznye vagy rágógumi? Rágógumi! Az mi? Ez a röntgen. Lefotozza a fogaidat, hogy megnézzük, rendesen nőnek-e. De ehhez a képhez nem kell mosolyognod, csak nyugodtan ülnöd, rendben. Kész is. Ügyes voltál, Caillou. Anya, nézd meg a fogaimat! Nagyon szépek lettek. Caillou, ezt azért kapod, mert bátor voltál. Caillou büszke volt magára, amiért nem félt többé a fogorvostól. Hova-hova ilyen sietősen? Megyek fogat mosni! Caillou főorvos segít. Egy különleges nap jött el Caillou számára, ezért olyan korán kelt, amilyen korán csak tudott, nehogy lemaradjon valamiről. Tökéletes! Caillou igazán szép akart lenni ezen a napon. Büszke volt, hogy teljesen egyedül felöltözött. Gilbert, ne! Gyorsan el kell készülnöm!
Jó reggelt, Kájú! Ideje felkelni! Kájú, te már fent vagy? És fel is öltöztél? Én is megyek dolgozni apával. Ó, igen, így igaz. Ma van az apa és fia nap apa munkahelyén, ugye? Igen. Hopci! Úgy hallom, apa ébren van. Keltsük fel Rozit is, és reggelizzünk. Nézd, anya, csinálok neked reggelit. Azt látom, Kájú. Segíthetek? A reggeli jobban esik az asztalnál. Jó reggelt, bidegileg. Vicces lett a hangod, apa. Kicsit be van dugulva az orrob. Ez gyorsan ment. Hova mész? A hátizsákomért. Kájú már alig várta, hogy elindulhasson apukájával dolgozni. Minden rendben, Kájú. Elég rosszul nézel ki. Jól vagyok. Szívem, talán nem kellene... A bajdab fontos. Siess, anya! Itt van a táskád, apa! Mehetünk! Szia, Rozi! Biztos, hogy jól vagy? Berze. Úgy érzem, hogy lázas vagy. Nem hiszem, hogy ma be kellene menned. Azt hiszem, apa nincs olyan jól, hogy dolgozzon, Kájú. Sajnálom, Kájú. Azt hiszem, agyának igaza van, de megígérem, hogy amint jobban leszek, bevegyünk az irodába. De most kell mennünk. Kájú nagyon csalódott volt, hiszen egész héten erre az egy napra várt. Jobb lenne, ha felmennél és lefeküdnél. Igen, azt hiszem, igazad van. Tudom, hogy mérges vagy, de mindenki megbetegszik néha. Apa beteg! Most csak annyit tehetünk, hogy odafigyelünk rá, hogy minél előbb meggyógyuljon. Rendben, anya. Megyek és megnézem apát. Addig gondolkozzatok, hogy mivel segíthetnénk neki. Rendben. Maci, te is beteg vagy. Vissza kell feküdnöd az ágyba. Alacsony a lázad, de akkor is láz, semmi kétség. Mindjárt hozok gyógyszereket. Na nézzük csak, mit hoztál. A Maci is beteg. Lehet, hogy be kéne bérni a lázát. Úgy látom, láza van. Neki is gyógyszerre van szüksége. Maradj itt, Maci! Rendben, doktor Kájú, meg se bozdulunk. Anya, a Macinak gyógyszer kell. Ó, a Maci is beteg. Talán egy kis innivaló segítene. Már hozom is. Tessék, anya! És most vigyük fel ezeket a betegeknek. Itt meg az üdítőt, apa. Jobban leszel tőle. Te is, Maci. Igen is, doktor Kájú. Megisszuk. Ha mindet megisszátok, jobban lesztek. Kájú már el is felejtette az apukája irodáját, mert teljesen lefoglalta, hogy ápolja őt és a Macit. Élvezte, hogy ő lehetett az orvosuk. Szeretnél orvos lenni, ha nagy leszel, Kájú? Igen! Segítek apának, hogy meggyógyuljon. Van még valami, amit tehetnénk, hogy jobban legyen? Ó, tudom már! Kájúnak eszébe jutott, hogy mi vidította fel őt, amikor beteg volt. Apa biztos jobban lesz, ha nekiadlak. A nagyi ezt hozta nekem, amikor beteg voltam. Odaadhatom apának. Az kedves lenne. A nagymama véletlenül nem hozott mellé még egy lapot is. De! Csináljunk egyet apának! Csináljunk neki egy hatalmas üdvözlőkártyát!
Rendben, rendben. Dos, mi ez az egész? Egy kártya, hogy jobban legyél. Épp erre volt szükségem. Azt én csináltam. Anya és Rozi is segített. Te is segítettél, Gilbert? Most már jobban vagy, apa? Igen, de még nem teljesen. Holnap jobb lesz. A legfontosabb, amire apának szüksége van, a pihenés. Olvashatunk neki egy szép esti mesét? Az nagyon tetszene. Menj és választ ki a kedvenc könyvedet. Caillou a legjobb mesét szerette volna kiválasztani az apukájának. Brown Farmer. Élt egyszer egy farmer, akit Brownnak hívtak. Brown Farmernak volt egy hatalmas tanyája, rengeteg állattal. Már el is aludtál, apa? Még nem, de kezdek álmosodni. Siess, anya! Apa kezd álmosodni! Néhány állat azt mondta, mú! Mások meg, be! A többiek pedig, miau! Caillou főorvosú Rozi és anya kezei között nem kellett sok idő, míg Caillou apukája ismét jól volt, és egy napra el tudta vinni Caillou-t az irodájába. Főcímdal Kilényi Márk. Magyar hangok. Cető Ádám, Mezei Kitti, Velker Gábor, Ungvári Zsófi, Zahorán Adrien. Szerkesztő Horváth Márta. Magyar szöveg Potyondi Péter. Munkatársak. Beke Tamás, Vüns Attila, Farkas Márta, Kis Lajos. A szinkront az MTV ZRT megbízásából a Vidár Team készítette.